Ha most vásárolsz egy PGDN-es terméket, akkor kapsz mellé egy átlam aláírt ajándékkártyát is. Szeretnétek ingyenes PGDN-es termékeket nyerni, akkor nincs más dolgotok, mint bekövetni a Insta és Facebook oldalamat, ami ott van a képernyőn, de amúgy a leírásban is. Ott van, ott bekövettek, és talán olyan a havi, két havonta egyszer szoktam általában nyereményjátékokat tartani, és ezeken az oldalokon mindig kaptok infót a legújabb videóimról, és néha én is szoktam kiposztolni mondjuk kisről meg ilyenekről a képet, szóval megéri követni. Ha szeretnél király és hasznos PGDN-es termékeket venni, akkor a leírás legfelsőbbre kell kattintanatok, ott rámentek a shoppos linkre, és ott kedvetekre tudtok válogatni bármiféle termékek közül. Rengeteg van, szóval jó válogatást. Esetleg a történetes videóimat szereted, esetleg az iskolásokat, esetleg a túlélő sorozatos videókat, esetleg a küldetéses videókat, vagy talán azt, amikor más videósokkal vagyok együtt. Tudjátok, rettentő sok csatornám van, összesen 4 darab, ha esetleg valamikre nem vagytok feliratkozva, akkor ezt mindenféleképpen tegyétek meg, különben le fogtok maradni eléggé sok videómról. A képernyőn látjátok minden ilyet, de a leírásban is ott van. Nagyon szépen köszönöm annak, aki esetleg ezt megtette. Na, sziasztok, srácok, Kinder vagyok, és imétünk egy következő videóban! Sziasztok, sziasztok, sziasztok! Nos, nekem még nagyon-nagyon korán van, ugyanis korán kellett kellenem, hogy tudjak nektek már a videót csinálni, ezért van késésben a videó, ezért tényleg nagyon nagy elnézést kérek. Ennek az a hátránya, hogy én most napszemekbe ülök a gép előtt, mert fájnak a szemeim most a monitortól, mert még tényleg korán van, és ja, tök jó, minden sötétet fogok látni, de nem probléma. Ti is vegyetek fel a napszemeket és éreztek velem együtt. Hú, ez az. Na, várjunk akkor bele a dolgokba, itt tart velem ki is, nem csak a Minecraftban, az a durva, hanem megint itt fekszik mellettem, legalábbis hát pontosan kb. Rajtam. Szóval, szia ki is, szia, szia. Nos, de menjünk bele akkor a dolgokba, elmegyünk vásárolni mindjárt, egy pillanat, csak kis nem akar felkelni, kis kelj fel, kis, na végre, oké, okay. Woof, ikrek vagyunk, hogy érted, hogy ikrek vagyunk, ezt így mire érted, vagy nem értem, mindegy, jó, oké, és jó, ezeket én gyors kiveszem, az íjamnak miért nincs woof a cicával? Milyen cicá? Ja, hogy a cicával, igen, igen, igen. Igen, jó, oké, már értem. Na, szóval, akkor menjünk is gyors el a boltba, amit még fontos tudni amúgy, hogy... ja igen, amit akartam mondani, hogy az íjamhoz nem kapok soha nyilat. Tehát ugye ezt majd egyszer el fogunk menni szerezni, szóval ja. Na mindegy! Itt is van a bolt, jó napot kívánok, boltos úr. Vásárolni szeretnék, Hali. Vásárolni szeretnék, nem tudom, miket lehet önöknél kapni, de most bemegyünk szépen megnézni. Aha, van meglepetés mob. Jó, egy ilyet mindenféleképpen veszünk, ez érdekel engem. Van egy gyémánt kard, jó, azt mindenféleképpen. Robbanó szökkenő szérum, ez is nagyon király. Sárkány tojás, na jó, ez mindenféleképpen kell. Egy tej, hát tej az nem kell. Gyémánt lópáncél, az még jó, hogy ennyi. Oké, okay, na, szóval akkor van egy, amit elmondtam igazából ennyi. Ez mennyibe fog kerülni? Ha szabad kérdeznem. Esetleg van 10.000 forint? Most ebben számoljam ki, hogy 44-szer 200 forint az mennyi? Hát jó, ez így 8000, ugye 4. Meg még 4-szer 2, az 8800? Azt hiszem ez 8000, ez 8800 forint, hogyha így fejbe kéne kiszámolnom, azt hiszem. Ha minden igaz, nem? Vagy nem tudom, fogalmam sincsen. Őszintén, ja, szerintem annyi. Jó, hát az kevés, sajnálom. Hát ez nagyszerű. Mondjad kis, mi az? Hát nem tudom, akkor ezt így hogyan tudnánk megoldani, akkor vissza kéne raktam a izét, woof, nézd, mit nézek? Mondjad kis, mit nézek ezt? Utalványok a falu végében 200%-os haszon, látogasson el. Ó, oké, akkor ezeket egy gyors visszarakom, és akkor mindjárt jövök. Jó van, oké, és hát nem tudom, akkor megnézzük, hogy ez így miről szól. Mindjárt jövök egy pillanat. Oké, van valami kupon cucc, vagy utalvány, vagy mi ez. Utalványokat elfogadunk. Jó, rendben van, köszönöm. Jó, ezt nézzük már meg. Falu végében? Ez lesz a falu vége. Ez a falu vége, én ezt tudom. Aha. Itt van valami glowstone-os hely. Na várjátok, gyors kaján, nincsen kajánk. De jó, csak OP, na várjátok, akkor inkább szedünk izét. Inkább szedünk egy kis répát. De akkor legyünk mégis csak valamennyi ételünk, aztán ja. Jó van, na, akkor menjünk be gyorsan, és akkor mit, mi van itt? Pénz egyenlő utalvány, 200%-os haszon. Oké, okay. Jó napot kívánok, üdv, jó napot, szeretnék valami olyan kupont venni, ami ezt felkerekíti nekem 10.000 forintra. Kérem szépen, jó lenne. Nem tudom, hogy a hajt van, utalvány 400 forint. Ez nagyon király. És ez hogy működik? Én odaadom ezt a 44 izét, és akkor...
Csak kétszeresére tudom adni. Jó, rendben, úgyis jó, tökéletes. Akkor jól adom meg, önnek ezt a 44-200 forintos, és akkor kapok olyat? Igen, és kap 44 darab 400-ast. Oké. Jó, rendben van. Akkor kiveszünk 44 darab 400-ast. Na, várjatok. Ez egy picit több, így, né. Na jó, jó, oké, jó, király, tetszik, jól van. Oké, és akkor ennyi, és ezt be tudom váltani bárhol, és akkor ez itt akkor többet ér. Tehát ez már 400 forintot ér, pontosan. És milyen helyeken bírom beváltani amúgy pontosan, tehát, hogy így bárhol. Hát jó, oké, rendben van, akkor köszönöm szépen. Akkor csak ennyi szeretem volna, viszlát, hello. Még nem sokan vettek tőle még amúgy, ahogy látom. Na, most megint nem bírom kinyitni a lát, na. Szóval még nem nagyon vettek tőle, igazából hivatkozzon ránk. Oké, rendben van, viszlát, hello. Wow, elfogadott MC utalvány. Jó, rendben, köszönöm. Wow, oké, na jó van, menjünk akkor gyors vissza, és akkor nézzük meg a boltost. Akkor, aztán akkor adjuk neki oda az utalványokat, vagy valami. Jó napot kívánok, boltos úr, jó napot, jó napot. Visszajöttem a utalványokkal. Itt van 44 darab utalvány. Igazából akkor ezeket eltetszik fogadni, és akkor... ja, és akkor tudnánk izélni. Akkor tudnék vásárolni. Ezeket most váltottam be frissen a... mit tudom én, ott annál a háznál. Megnézhetem? Hát oda dobtam! Nézze meg nyugodtan. Hát azért dobtam el, hogy megnézze, nem azért, hogy ott lebegjen, vagy nem tudom. Ja, nyugodtan nézze meg, persze. Aztán, ja. Na mondja, igen. Mi történt? Nem jók? Vagy nem tudom? Itt nem lehet beváltani? Most nem szeretnék gyanúsítani. Hát, ne is gyanúsítson, hát most kaptam abból a izéből, hogy ezt én bárhol beválthatom, és akkor igazából így ennyi. Szóval, szóval nem tudom, hát elvileg, működnél, de vagy te vagy az a valaki, aki hazudik. Hát, én nem hiszem, hogy hazudok, mert én most jöttem attól a beváltó kuponostól, ami ide van kiírva, mint látja. Szóval, ja, nem hiszem, hogy én leszek az, aki hazudik, mert ja. Most jöttem onnan, és most váltottam be a pénzemet erre az utalványra, hogy tudjak öntől vásárolni, vagy valami. Szóval, ja, ez egy papírfecni. Hát, ja, mint az utalványoknak az elég nagy része, az inkább papírfecni, nem több. Hát én értem, hogy ez egy papírfecni, de mégiscsak egy olyan papírfecni, amire rá van írva, hogy 400 forint. Előbb mondtál, hogy nincs értéke, értse meg. Hát de nekem azt mondták, hogy... hát ez valami nagyszerű, valóban, hát ez valami csodálatos, jó van, akkor mindjárt jövök. Jó, Istenem, srácok. Én totálisan tényleg kiégek, reklamáljon, jó van, megyek reklamálni. Aj, de jó, haj, de jó, hogy egyből átvertek minket, hát ez valami csodálatos, de tényleg valóban. Na, itt voltunk, jó, még mindig 200%-os, azt mondom, hogy már több. Jó napot kívánok, eladó úr, hello. Nos, megvettem öntől ezeket a utalványokat, és elvileg semmit nem érnek. Most mondták nekem a Kovácsnál. Szóval szeretne még több öpénzt, nem tudom mi az a öpénzt, de nem szeretnék még több öpénzt, ezért kérem adja vissza az én pénzemet, jó? Nem tudom, hogy hol van a én, mi a? Na, igen, erre kéne, ezért kérem vissza a saját pénzemet, jó? Szépen, na kis nyugi, kéne a pénzünk még mielőtt megölöd. Na, ki, eladó úr, kérem szépen adja vissza a pénzemet, amit ezért fizettem, mert ez nem ér semmit. Szóval, adok önnek pár másodpercet, nincs visszatérítés. Most mit csinál? Most adott nekem 10 darab 200, ennyit kap. De figyeljen már ide! Figyeljen már ide, ez semmit nem ér nekem. Azt mondta, hogy ezt mindenhol be lehet váltani. Sehol nem lehet beváltani, előbb mondta el a Kovács, hogy nem fogadják el sehol, ez csak a játékos. Ez csak a játékos papírfecni. Szóval, kérem, visszaadná a pénzemet, és átveri a boltos. Mi az, hogy átveri a boltos? Én full úgy érzem, hogy... oké, okay, rendben van. Rendben van, én jelentem azonnal, de nem téged, hanem, nem őt, hanem a téged. Na jó, hol van kis? Itt van kis, nagyon jó. Nem érdekel, hívjuk ki a rendőrséget, mert most már tényleg itt van az elegem ebből az egészből. Szóval hívjuk ki a rendőrséget, és akkor ők majd szépen segítenek nekünk, mert ez, ami itt folyik, jó napot, boltos úrna. Meg kéne társázni, hogy 1-1-2, nagyon jó. Na, szóval, halló, jó napot kívánok, nos, én PGT Dani vagyok, nem mondom ki a igazi nevemet, hogyha bárki azt gondolta volna, haha. Igazából itt vagyok egy faluban, vagyis itt vagyok a faluban, ahol mi vagyunk, gondolom. És itt van egy olyan utalványos ember, aki átveri az embereket. Vagy a Kovács, nem tudom. És adtam neki 44 darab 200 forintos, azaz 8800 forintot, azt hiszem. És küldjek járőrt? Igen, jó lenne, köszönöm. Na, ők egyből legalább rátérnek a lényegre, és nem kell végigmondanom. Nagyon jó, oké, akkor küldjék, hogy amint lehet, vagy valami. Köszönöm, viszont hallásra, vagy valami ilyesmi. Nagyon jó, hát, boltos úr,
Hamarosan itt lesznek a... itt is van a rendőr. Jó napot kívánok! Ez gyors volt. Jó napot kívánok, rendőr úr! Szerintem hallotta a problémámat, nem? Akkor megmutathatom önnek, hogy hol van a... Igen, oké, rendben van, akkor kövessen. Nagyon jó. Na, akkor menjünk gyors a izéhez, utalványoshoz. Követ a rendőr? Ja, követ a rendőr, nagyon jó. Na, szóval menjünk a... Még eléggé bénán követ, de... De... Csak jönni fog, nagyon reméljük, ugye? Itt is van, wow. Jó van, na, akkor menjünk gyors az utalványoshoz, és mutassuk meg neki, hogy miről van szó. Nagyon jó. Minden még. Wow, mondjuk kicsit így átváltozott, nem? Vagy ez ideig is ilyen volt? Nem tudom, na mindegy. Hello! Szia! Jó napot, eladó úr! Nos, itt van rendőr úr, eladó úr. Miben segíthetek? Nos, hát átvertek engem eléggé sok utalványos cuccal, ami igazából kiütötte az utalványokat. Na jó, hát ez mi már? Ha istenem. Na jó, igen, itt van szóval az utalványos utalványok. Igen, utalványok, amiket itt adtál! Itt van 44 darab olyan utalvány! És te átversz engem, nézd, itt is van még a... Itt van még a tábla, és rendőr úr, nézze! Itt van a tábla, látja? Ott a tábla! Ott a tábla! Ott van ám a tábla! Itt van! Itt van fent! Nézd, és kiütötte! Látta, rendőr úr, láttam! Láttam, na úgy van, kapja el szépen! Úgy van, menj el szépen utána! Na, én meg kérném vissza a pénzemet, amivel tartozik nekem, vagy valami ilyesmi. Mert nagyon, nagyon nem normális az, hogy engem így random így átvernek ilyen sok... Jézusom, meg össze-vissza rongálnak. Halló! Jó napot, rendőr úr! Igen, miben segítetek? Ne már! Miért ütögetsz? Ütöget engem? Rendőr úr, megvédtem magamat? Rendőr úr, megvédtem magamat? Mert ez így nem túl normális. Hallja? Igen. Jó, rendben van. Akkor megölöm. Nekem aztán így is jó. Gyere vissza, eladó! Gyere vissza! Adj ide a pénzem! Ha megállsz és odaadod a pénzemet, nem ölelek meg! Ha megállsz és odaadod a pénzemet... Jó van. Csináljuk akkor így. Nekem aztán mindegy. Jó van, akkor csináljuk én felőlem így is. Te átverős! Kapjuk már el! Kapjuk már el! Meddig rohan? Állj már meg! Istenem! Na, oda! Ne az utalványokat, te! Ne a... Jó, oké, ennyi! Visszakaptam a... Hol van a pénzem? Hol van a pénzem? De van egy csomó sútlazacom, meg ilyenek, meg van egy nyúlpörköltem, meg kekszem. De hol a pénzem? Most kamer ezt ellopta? Hát nem már! Hát én kiégek, rendőr úr! Mindegy, hát maga eléggé pancser rendőr, mit nem mondjak. Jaj, Istenem. Jaj. Na jó, nem érdekel, vissza még meg kell keresni. Biztos ott lesz valahol a házában, vagy a háza mögött, vagy bármi. Akkor megyek is vissza, tehát hello. Na, valahol itt kell lennie szerintem a háza mögött, vagy bármi. Nincs itt sehol. Sehol nincs azon, 30 darab pénz, mennyivel lógt? 34, nem? 34 darab pénzzel. Sehol nem lesz itt a egész ház mögött. Nem már. Wolf, elköltötte kajára valószínű, lehetséges. Na jó, most srácok, mindegy, köszönöm szépen, hogy voltak fel a videóban, sajnos leúztak minket. Mindegy, következő videóban majd elmegyünk pénzre, ezért aztán majd veszünk pár cuccot. Remélhetőleg, na mindegy, köszönöm szépen, hogy voltak fel a videóban. Ez a videó után majd hamarosan kezdődik a Dani Kalendok nevű csatornámon a következő videó. Most a Dani Minecrafton nem lesz videó, bocsi, de már nem nagyon van időm felvenni, és hétfőre pedig egy különleges videó érkezik, remélem, hogy várjátok. Köszönöm, hogy voltatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!